A lengyelországi Opale városa levélben fordult segítségért testvérvárosaihoz, így Székesfehérvárhoz is, hogy a vele nemzetközi partnerségben lévőkkel közösen nyújtsanak segítséget az Opale ukrán testvérvárosában, Ivano-Frankivskban élőknek. A lengyel kezdeményezést Székesfehérvár humanitárius adománnyal támogatja. Több mint 10 millió forintnál tartunk már, ami az adományszámlára érkezett, és hát rengeteg felajánlásnál a tárgyi adományok tekintetében, ami pedig az Alba bástyához érkezik ide az Irányi Dániel utcába. Továbbra is azt kérjük, hogy a tárgyi adományt azt idehozzák, mert itt tudják szakmailag utána megfelelően elosztani, szétosztani. Most például hallottam, hogy burgonyára lenne szükség, illetve szeletelt tartós kenyérre, csomagolt kenyérre. Ezek azok, amiket most az Alba bástya kér, hogy aki hozni szeretne ide az Irányi Dániel utcába a következő napokban ebben a formában. Opole és Székesfehérvár folyamatosan feladatot vállal a háború miatt elmenekült emberek ellátásában, segítésében. A helyi közösségnek köszönhetően sok felajánlás érkezett a helyi adományraktárba, és folyamatos az adományok szállítása a határra is. Érkezett közben egy megkeresés Opole városából, lengyel testvérvárosunkból, mégpedig, hogy nekik van egy ukrajnai testvérvárosuk, és ők Opoléba összegyűjtik a különböző testvérvárosi, partnervárosi felajánlásokat, és utána aztán egységesen fogják együtt kiszállítani ezt Ukrajnába. Úgyhogy természetesen ezen kezdeményezés mellé álltunk, hiszen ez nagyon szép kifejezése a szolidaritásnak, de egyben a lengyel-magyar barátságnak is, és ha már itt vagyunk a lengyel-magyar barátság napja előtt, akkor talán ez még hangsúlyozottabban igaz lehet most a tettek a cselekvés vonatkozásában is. Az Alba bástya család és gyermekjóléti központ raktárában rendelkezésre álló készletből közel 1000 konzervet, bébiételt, halkonzervet, májkerémet, készételt, valamint takarókat, melegruhákat, tisztálkodási szereket készítettek össze, amelyet a városgondnokság kis busza szállít Opoléba.